Tóth Norbert leteszi lövésre Farkasnak, rosszul találta el, de talán még így jól lett. Polonkai gól! Ez az, amire vártunk. Szerencsénk is van, de hát hadd legyen szerencsénk, a fene egye meg. 1-0-ra vezet az Újpest a 42. percben. Lepattant a lövés, Polonkai elé került, aki nem találta el tökéletesen, de nagyon jó helyre ment a labda. Pitteget, pattogott, és bepattogott Róth keze alatt. 1-0 a 42. perc. Karambő szabálytalan, mutatja a labdát, kétségtelen az a labda. Vancák gyorsan elvégzi, Rajci fordul meg, vissza tudja még passzolni, igen, gól, bevitte a kapus, 2-0. Hát egy ennyire szemfüles gólt, miközben Karambő és a többiek még vitatkoznak a játékvezetővel. Villámgyorsan elvégezzük a szabadrugást, Rajci lecselezi magát az alapvonalra, és hogy begurítja a labdát, a kapus bevédi. 2-0 a második félidő, 11. perc. Rajci Péter, legyen ő a gólszerző. Ezt azért úgy érzem, ne vegyük el Rajci Pétertől, hiszen rendkívül jól csinálta. Az más, hogy mi történik majd a jegyzőkönyvben, de nagyon szép a lefordulása, jól húzza meg. Hát egyetlen kapusi. 2-0. És ez sajnos 11. Belikárt áll mögé. És belövi okosan a léc alá. 2-1. Ami baj, mert idegenben lőtt gól. Nem vitás, hogy vannak téves ítéletei, nem az elitből való, a nemzetközi elitből a játékvezető, de azt hiszem jelen pillanatban olyan nagy hibákat még nem követett el. Simek sem követett el nagy hibát, mert jól adta be a labdát, Tóth Norbert is betalál! Itt van a megnyugtató következő gól, 3-1. Hogy adta be Simek, az valami álomszerű volt, és ahogy Tóth Norbi befejezte, az is gyönyörű. 3-1. Na jól van, Weber György, Brockhauser István a kapusedző, Mésző Géza, ők is kifújják a mérgüket. Tóth Norbert is betalál, 3-1. Megint hát, ahogy fáradnak ezek a svájci játékosok, nézzük meg megint a kapus és a védő meg nem értése. Tóth Norbinak egy nagy lehetőséget, ő ezt nem szokta elhibázni. Róth kapus és Portillo egymásra vártak, Tóth meg ott maradt, és hát tulajdonképpen nagyon jól találta meg azt a részt, ahol a kapus és a védő között becsúszik a labda. Simek gyönyörűen adta be, és kihasználjuk a hibát. 3-1.